Sziasztok, én Luca vagyok, és szeretném megmutatni, hogy hogyan is működik ez a bizonyos Roxford RPG nevezetű oldal. Hát először is bejelentkezek, aki még nem regisztrált, az értelemszerűen regisztrál. Hát ez itt a fő oldal, a chat, itt lehet más játékosokkal beszélgetni, házak pontállással, hírek, hírverőt olvasni, ilyenek. A ma fellépett felhasználók, online felhasználók and robotok, plusz tagok. Jelenleg 4 tag van fönt. Én, Ted Flanagan, Saul Harrington és Levin Antonin Dolovov. Vagyis egy adminisztrátor, egy regisztrált, egy halálforró és egy Gryffindéles tag. Hát, ahogy elnézem, ma már 39-en fönt voltak. A fórum statisztikáknál nézheted meg, hogy hány téma van, hogy melyik témához szóltak hozzá legutóbb, és azt meg is nézheted. Plusz, hogy ki a legújabb tag, és összesen hány tag van, és hány üzeneted van összesen. Ezen kívül megnézheted a felhasználók listáját, itt pedig a legutóbbi kategóriák, hozzászólások és a küldők. Láthatod. A top 10 statisztikában a top 10 hozzászóló, témaindító, látogatott téma, legújabb tagjaink. Hát, legújabb tagjaink Helena, Merlin, Barnabas Collins, Alexandra Bloodworth, Lily Rush, Isabella de Noy, Jason McKinney, Raphael Ben, Daniel Potter, Norma Lewis Bates. Ők a 10 új tag. Hozzászólások nincsenek, vagyis hát nálam nincsenek. Ha regisztráltunk, és beléptünk, utána írni kell egy bizonyos előtörténetet, amiben szerepel a következők. Ha felnőttek akarunk lenni, akkor az csak annyi, hogy munkahelyet is írunk hozzá, de amúgy semmi különbség sincs. Annyi, hogy jelszót kell, azt a törvények között találod meg. Hogyan kell kiejteni a nevedet. Férfi vagy nő, születési hely, idő. Az a lényeg, hogy az Egyesült Királyságba szülessen, mert másképp nem fogadják el. És jelenleg 1998-on, úgyhogy előtte szülessen. Mely csillagjegy alatt korod, ez 1998 mínusz a születésed éve, arany, fél vagy sárvérű, munkahelyed, a múltad, szerepjáték példa, gyerekkor, Roxfordos évek, főiskolai évek, iskola utáni évek, háború, hogyan változtatta meg a karakter életét a háború, jellem, ilyen egy bekezdés, egy-két-három bekezdés jellemzés a karakterről, erősség, gyengeség, apróságok, hogy sorolj fel minimum 5 dolgot, amit a karaktered imád, meg amit utál, mit csinál a karakter szabad idejében, merengő,
mumus edevisztükre 100 fűléfőzet, amortentia titkok, és egy bizonyos pletykát, hogy mit beszélnek a karakterről a háta mögött. A családról is írni kell, hogy apa, anya, testvérek, gyermekek, állatok. Névkor, származás, viszonyod, kapcsolatod vele. Családtörténetet, család eredete, elhelyezkedése az aranyvérűek ranglétráján, családi morál, pár szó felmenőkről, a család szerepe a legutóbbi háborúban, a család helyzete jelenleg. Külsőségeket is írni kell, magasság, centiméterben, milyen a testalkatod, sportos izmos mulat kövér átlagos, szemszín, hajszín, kinézet, tudás és karrier, pálca típusa, hány hüvelyk, miből van, mi a magja, végzettség, milyen iskolákat és milyen eredménnyel jártak ki őket, ravaszok, felsőoktatási intézmények, ott elért eredmények, foglalkozás, iskola, szak, felvett tantárgyak, varázslói ismeretek, és hogyha halálfalók szeretnénk lenni, akkor is ki kell tölteni egy bizonyos halálfalóknak címszó alatti részt, hogy nem tudják róla, hogy halálfaló netán rejtőzködik, vagy épp körözött bűnöző, ez a státusz, szolgálati idő, mióta szolgálja a sötét nagyurat, de mivel csak 1995. június 24-én öltött testet ismét, 1981. október 31-től idáig nincsenek halálfalók, ezt lásd még a titkos tudásfája halálfalók, Camberporti közlöny, és hogyha van profilképed, akkor azon ki szerepel. És bármi más, amit még tudsz írni magadról. Akkor visszamegyünk a főoldalra. Ilyenkor ide leugrik a chathez. Itt még. Hogyha az előtörténetet kész van, akkor lehetsz szökevény, griffendéles, húgrabugos, mardekáros, hollóhátas, egyéb, futottak még, és a KKS, ami azt akarja, hogy könyves karakter előtörténetei az új örökbefogadó gazdiknak jogukban áll kisebb módosításokat végrehajtani ezen. Hogy itt a könyvben lévő szereplőket nekik írnak ilyen előtörténeteket, és azokat bírálják el. Hát a bírálás az úgy történik, hogy egy adminisztrátor megnézi, és írja, hogy milyen is az előtörténeted. Mondjuk nézzük meg Rubeus Hagrid előtörténetét. Rubeus Hagrid, a neve beceneve Hagrid, férfi, 1935-ben született, ismeretlen helyen. 62 éves, félóriás, félvér, írt egy szép múltat, előzményekkel, Harry első éve alatt, második éve alatt, harmadik, negyedik, ötödik éve alatt. Most, ha elsőnek rátekintünk, nem igen feltételeznénk róla belső énjét. Igazság szerint nagyon érzékeny típus.
igazán könnyű bizalmába férkőzni, csupán pár csepp alkohol, és megadja magát. Ezen felül a különleges állatok a gyengéi. Egyedi méretei miatt eléggé nehéz például ruhákat készítenie magának, ám félóriás tulajdonságai szívósabbá teszik. Nem a borítója a lényeg egy könyvnek, írja a jellemében. Szereti a különleges állatokat, főleg a sárkányokat, Harryt, Madame Maximot, Dumbledore-t, a tiltott rengeteget és a Gryffindort. Nem szereti Mordecait, a Malfoy famíliát, Dolores Umbridge-et, halálfalókat és Voldemortot. A legjobban a levél, ami attól fél, vagy az a legrosszabb emléke, amikor a levél, ami apja halálának hírét hozta. A legrosszabb félelme az, hogy Dumbledore elküldi az iskolából. Nagy gyengéje az ital, kissé ellenszenves a mardekáros tanulókkal, megtartotta a pálcáját egy esernyőbe csempészve. Ezek féltve titkai. Rossz szokása, hogy nagyon érzékeny típus, ezen felül kissé iszákos. Apját nem ismerjük, ismeretlen, elhunyt, és nem tudjuk, hogy milyen volt vele a viszonya. Az anyja, Fridwulfa, elhunyt, ő óriás. Van egy testvére, Grope, aki óriás, és inkább csak feltestvére. Az állatait pedig olyan sok volt neki, hogy lehetetlen felsorolni. Úgyhogy, 283 centi, 112 kiló, európai, fekete szeme, fekete haja, különleges ismertetője, az egész megjelenése egyedi. Óriási tapasztalom van a legendás lények és gondozása tantárgyból, plusz 3 év Roxforti tapasztalat, ezután kirúgták, ugyanis rágyanúsították, hogy ő nyitotta ki a titkok kamráját, és Aragog, az óriásbog, egy akromantula, termesztette kővé az ártatlan kisdiákokat, valamint ölt meg egy lányt, Hiszt is Myrtlet. Hát ennyi lenne a Roxford RPG oldal bemutatója. Én Lázár Luca voltam. Köszönöm.